A tény maga, hogy milyen sokáig tartott, mire leültem, és ezt a videót elkezdtem felvenni, bocsánat mindenkitől, könyvmajok, ne haragudjatok, de megjött, és egy, kettő. Úgyhogy hoztam dolgokat. Hajam, nem tudom, hogy-e, mindegy, nem ez a lényeg, nem számít. Itt vagyunk, csináljuk. Fogalmam nincs, milyen sorrendbe fogunk menni, hogyha soha nem láttatok még ilyen könyvklubos videót, akkor elmondom nektek, hogy megpróbálok összefoglalva beszélni minden könyvről pár mondatot, hogy nagyjából legyen egy átfogó képetek arról, hogy mi is van a könyvben. Kis kártyákon úgy is látjátok, hogy mi hol van, tudtok válogatni, hogyha nincs kedvetek megnézni az egészet. Hogy mindenki képbe legyen, vannak olyan könyvek, amit 9 hónappal ezelőtt olvastam. Más nők 9 hónap alatt gyereket hordanak ki. Én leültem felvenni egy könyves videót. Úgyhogy van jegyzetem. Kezdjünk magyarral. Tavaly nyár közepén volt egy B.E. Bell hullámom, amikor körülbelül egymás után ezt a 4-et egyben elolvastam. Ez egy hét leforgása alatt körülbelül a 4 könyv. Nagyon-nagyon tetszettek, imádom. Beszéltünk is egyébként pár szót, még amikor elkezdtem ezeket olvasni, akkor bejelöltem Instán valamelyik sztorimon, és reagált rá, és tök jót beszélgettünk, elképesztően jó fejcsaj. Nagyon-nagyon tetszik maga a hozzáállás és a nyelvezete a könyveknek, ugyanis nem PG, egy cseppet sem. Szerintem erről beszéltünk már, hogy való életben sajnos elég csúnyán beszélek, elég csúnyán beszélek, és ezek a könyvek hozzák azt a nyelvezetet, amit hát a hétköznapokban én is tudok vállalni. És szerintem emiatt is nagyon otthonosan éreztem magam, miközben ezeket olvastam. Úgy gondolom, hogy a hazugokkal fogunk kezdeni. Az összes könyv valamilyen szinten táncos alapokra épül. Mindegyikben egy picit másról van szó, másfajta táncról, de valahogy mindig táncos alapokra épül. Mondom, hogy miket jegyzeteltem róla. Ami nagyon fontos, hogy 1:1 a nézőpont. Ritkán van, hogy szeretek olyan könyveket olvasni, amit narrálnak. Ez 1:1 és két ember nézőpontját írja le. Az egyik az Rea, ő a főszereplőnk. Egy tánctársulatról van szó, akik Spanyolországba, Marbellára utaznak ki egy 3 hónapos szerződést teljesíteni, és a 3 hónap alatt egy hotelben táncolnak. Itt egyébként azt írtam, hogy ez a kedvencem az összes belkönyvből, amit olvastam. Könnyen el tudom képzelni, ugyanis olyan fordulatok voltak benne spanyol temperamentummal, amire egyáltalán nem számítasz. Próbálok visszagondolni, hogy mik voltak a legjobb pillanatok, amiket könnyen ki tudnék emelni. A lényeg az, hogy a hotel tulajának a fia is ott lakik a hotelben, és természetesen a 3 hónap alatt összetalálkoznak a táncosokkal, innen fog kialakulni szerelmi szál, és innen jönnek igazából a bonyodalmak is. Ahogy azt el tudjátok képzelni, természetesen táncosokról van szó, így sérülésről is szó van, csapaton belüli vetélytársak, egymásnak feszülés. Felolvasom egyébként, hogy mi van írva a hátuljára, ugyanis tökéletesen egybefoglalja az egészet. Ármánykodás, merényletek, rejtélyek, féltve őrzött titkok, hűtlen társak és szeretők szegélyezik útjukat. Vajon képesek együtt végigcsinálni az előadást, vagy még azelőtt párt váltanak, hogy felgördülne a függöny? Hibátlan. Nagyon átadja egyébként a spanyol életérzést. A kedvencem az összes könyvben, hogy mindig, amikor a szereplőnek jön a következő fejezete, van egy ilyen kis saját emblémájuk, kis logójuk, és minden könyvben más természetesen ahhoz illően, hogy milyen a szereplő. Nagyon-nagyon tetszett. És egyébként azt is hozzátenném, hogy ebben ugye tánctársulat magyar, úgyhogy nagyon adja a magyar mentalitást, és teljesen átjön belőle minden. Úgyhogy próbálok sietni, mert nagyon hosszú lesz a videó. Második belkönyv, Megtörtek.
Talán ez hagyta a legmélyebb nyomot egyébként a 4 könyv közül. Mondom, hogy mit írtam róla. 1/1-es nézőpontból két személyről van szó. Ebben a könyvben is zokogva sírtam a végén. Kezdjük azzal, hogy imádom, hogy így írtam le, de tényleg így volt. Két nagyon-nagyon különböző ember a főszereplőnk, és tőlük független történések vannak benne, olyan fordulatok, amik folyamatosan meglepnek a könyv alatt, ahogy olvasod. Az egyik szereplő, Dása, diplomás táncpedagógus, természetesen orosz, úgyhogy a mentalitása is orosz. Ő költözik Magyarországra, és kezd el gyerekeket táncra tanítani. Egy bárban ismerkedik meg egy magyar kitetovált, kigyúrt sráccal, aki egyébként drogterapeutaként dolgozik. Őt egyébként Hunornak hívják, és az ő történetükről szól a könyv, viszont annak ellenére, hogy nagyon erősen benne van a szerelmi szál, olyan dolgok is vannak benne, amik elgondolkoztatnak, és a 4 belkönyv közül ez volt az, amit a legtovább olvastam, mert voltak olyan pillanatok, amikor le kellett tennem, és kellett egy kis pihenőt tartani benne. Összefoglalásban az van írva, hogy fájdalmasan őszinte gyönyörű szerelmi történet, a mai korra jellemző legelemibb társadalmi problémákat tárja az olvasó elő, miközben bebizonyítja, hogy a szerelem nem ismer határokat. Nagyon jó. Többször sírtam közben, oké, tudjátok, hogy ez egyébként nem jelent túl sokat, hogyha sírok egy könyvön, mert konkrétan mindenem képes vagyok sírni, de valamiért ez nekem egy kicsit megérintőbb és nehezebb volt. Nem szeretném elmondani, hogy melyik zene van benne, de egy magyar zene bele van írva a történetbe, és annyira jó. Ez Jézus Isten! Már szerintem a borítóról is látjátok, Hawaii a helyszín, ahol játszódik az egész. És ezt az elején valamilyen nem mondtam, de bennek az összes könyvében természetesen mindig van egy magyar főszereplő. Itt az egyik főszereplőnk Naya, ő a csaj, Fekete Kolos pedig a férfi főszereplőnk. Naya egy helyi rádióban vezet reggeli műsort, Kolos pedig, ha jól emlékszem, akkor modell volt, és kicsit ilyen influencer srác, akit azért hívnak a rádióba, hogy valahogy felpörgessék a reggeli adást, mert nem kifejezetten elégedett a vezetőség a számokkal, és így ismerkedik meg a két szereplő. Teljesen más az életfelfogásuk, a csaj nagyon rendszerezett, nagyon rutinkövető, a srác pedig egy szabad lélek, azt szereti csinálni, amihez kedve van. Itt indul el igazából a közös történetük is, és innen jön a legtöbb konfliktus is. Főleg konfliktus, ugyanis már az első napon utálják egymást, és nem tudnak együtt dolgozni, úgyhogy nem is tudom, hogy hogy kategorizálnám be, de talán ez a nem hiszem, hogy túl nagy spoiler, ellenségből szerelmek körülbelül ez az a könyv. És mi alatt olvasod a könyvet? Egyébként nem túl hosszú, sajnos, úgyhogy ezen villámgyorsan végigértem. Annyira el tudod érezni ezt az egész Hawaii vibe-ot, mi alatt olvasod. Emlékszem, hogy ezen is sírtam, amikor Nájának a családja is be lesz vezetve a történetbe. Ott van egy elképesztően cuki rész, amin 100%-osan emlékszem, hogy zokogtam. És az utolsó belkönyvünk az a Vándorok. Itt kifejezetten kiemeltem, hogy a borító nem annyira tetszik. Értem, mindegyik borító hozza a vibe-ot, ami a könyvben van, viszont valamiért nekem ez nem annyira jött át. Ebben a könyvben flamenco a tánc. Nagyon-nagyon sok dolgot megtudsz magáról egyébként, a táncról, a flamencóról ebben a könyvben. Elképesztően érdekes. Valamiért amúgy ezek a táncos témakörök engem kifejezetten lekötnek. Valamilyen szinten folytatása a hazugoknak, ugyanis vannak utalások régi szereplőkre, régi dolgokra, régi idézőjelbe, azokra a dolgokra, amik a hazugokban történtek. A hazugokban lévő egyik mellékszereplőnek, nem mellékszereplőnek, de értitek, hogy mire gondolok, a könyve ez, és az ő története megy
tovább. Baranyai Vivien az egyik főszereplő, Manuel a másik főszereplőnk, Manuel Sanchez. Mondtam, hogy ez is spanyol, ugye? Igen, nyilván a folytatása. Egyébként így hirtelen nem emlékszem, de szerintem egyik könyv se túl szexi, tehát nem ezek a rubinpöttyös vagy 18 pluszos könyvek. Ez kifejezetten bensőséges. Ebben kifejezetten sok érzelmes, beszélgetős rész van. Nagyon fájdalmas témákat is érint egyébként. Ha jól emlékszem, akkor ebben nagyon sok spanyol szöveg is van. Természetesen fordítással, viszont ebben nagyon sok spanyol szöveg van. Nagyon sok dal meg van benne említve. Nem emlékszem rá, szerintem nincsenek linkelve dalok, de a címük ott van, úgyhogy rákeresni rá tudtok, és közben meg is tudjátok hallgatni. És most, ahogy olvasom, azt írtam, hogy mindig vannak dalaik a főszereplőknek. Az elsőnél külön kiemeltem, hogy van egy magyar szám benne, de hogy egyébként az összes részben mindegyik szereplőnek van egy kedvenc dala, amit valahogy mindig behoznak. Ebben több. A Hazugokban Vivien volt a nagyon szabad erkölcsű barátnő, akinek lesz egy sérülése, és az orvosok kijelentik, hogy nem táncolhat többet. Munkája így nincsen, nagyon rossz a kapcsolat az anyjával, és kiutazik Spanyolországba. Ugyanis dolga van ott. Ez viszont brutál spoiler lenne a Hazugokhoz még. Úgyhogy Spanyolországba utazik, és Spanyolországban, miközben a legnagyobb depresszióban ücsörög Vivien, a flamenco királynője a szárnyai alá veszi, és természetesen a tánc segítségével visszahozza az életbe a lányt. És erről szól az egész könyv. Nagyon megható, nagyon érzelmes, és a végén azért egy kis szerelem is becsúszik a képbe. Ha jól sejtem, ennyi volt a magyar könyv. Térjünk át egy pillanatra a konkrétan angol könyvekre, ugyanis most van kettő, amit angolul olvastam. Az egyik ez lesz, Sally Thorne 99% Mine. Mostanában nem olvastam olyan könyvet, ahol nem így volt, de kifejezetten szeretem. Enyed, Marvi! Kifejezetten szeretem, amikor a cím megjelenik a könyvben. Itt nagyon-nagyon sokszor említve van. Egy per egyben íródott a könyv, de csak egy nézőpontból hallhatjuk, olvashatjuk a történetet. Emlékszem rá, hogy kifejezetten fura a megfogalmazás. Persze. Majdnem minden tőled van. Igen. Szóval, ahogy halljátok, itt van Barbie. Azt hiszem, ott hagytuk abba, hogy nagyon fura a megfogalmazás, és nem csak azért, mert angol és magyarban nem feltétlen használunk ilyen szófordulatokat, hanem valamiért fura, ahogy írva van. Minden idézőjeles, nem, hogy mondják azt, nem gondolatjellel vannak a megszólalások, hanem idézőjelekkel. Ezt nem is olvastam. És ez tetszett, mert én nem olvastam. Igen. Egyébként jó volt, pont most érek oda, hogy kicsit kiszámítható, tehát hogy nagyjából tudod, hogy mi fog történni, de azért pár helyen meglep. Egy ilyen nagyon kis kedves gyerekkorukban barátok voltak, és aztán felnőttként találkoznak sztori. Itt a hátulján kurva cuki. A crushnak a megfogalmazása, mi az? Magyar, jelentése, ja. Van ugye kiírva. Darcynak hívják a lányt, hogyha jól emlékszem. Ja igen, emlékszem, bartender a csaj, és ő is ilyen tipikus, nagyszájú, nagyon menő csaj, mindent megold magának. Rengeteget utazik, erre emlékszem. Ha problémája van, akkor konkrétan elutazik tengeren túlra, és van egy ikertesója, és a nagymamája meghalt, és megörökli a kis cottage. Mi az? Cheese. De jó, hogy jöttél. A kis, hát nem falusi házát, de értitek, a nagymamának a kis házát megörökli, és a könyv alatt ezt újítják egyébként fel. És itt jön be, mint kivitelező, a régi gyerekkori barátja. És egyébként... Kantáros Lacival?
Egyébként igen. Nyilván. Na mindegy, úgyhogy őt egyébként Tomnak hívják. Smart and Funny Romance. Tényleg az? Cuki, ez egy aranyos könyv. Fogalmam nincs, hogy magyarul létezik-e, de ez is aranyos volt. Nem, mert akkor mi vettem volna meg. És a másik, amit angolul olvastam, ez Colin Hoover Hard Bones. Ezt te olvastad? Nem. Erről annyit írtam, hogy nincs olyan jó, mint a többi Colin Hoover könyv, és ez határozottan így van. Tehát az a tipikus írásmód, ami Colin Hoovernél megvan, ebben alig, tehát hogy mintha egy más írónő lenne, nem kiszámítható, tehát nem egy ilyen tipikus, romantikus könyv, amit elkezdődik, és a közepére már egyébként tudod, hogy mi lesz a vége. Kiemeltem valamiért külön, hogy szép a belseje. Ja, tudom! Minden fejezetnél ott van a kis borítón lévő minta, és a fejezetkezdő betűk egyébként kifejezetten cukik, úgyhogy egy kicsit tényleg más, mint bármelyik szerintem, amit olvastunk. Itt is egyébként az összes megszólalás idézőjeles. Valamiért ez engem zavar. Az angolul úgy van, angolul az összes könyv úgy van, és szerintem is nagyon idegesítő. Amúgy tényleg, mert most, amit olvasok könyvet, az is angol, és abba is úgy van. És ráadásul nem úgy van, hogy legalább, ha már idézőjel, akkor a nem. Szó elejében is jelentően kezdődik, hanem így random, teljesen is. Random. Teljesen random. És egyébként ez zavar abban a könyvben, amit most olvasok. Nem tudod egyébként, hogy mikor kiszólal meg. Jaj, az meg a másik. Tehát, hogy legalább amikor új sorban van, vagy valami, akkor így érzékeled, hogy mi történik, de valahogy ez az idézőjel egy kicsit így ilyen kaotikussá teszi, vagy nem is tudom. Ez is egy per egy, de csak egy nézőpontból halljuk a sztorit. Ha jól emlékszem, akkor a csaj nagyon-nagyon szegény, és egy tipikus nyaralós, hát nem szigetre, de valamilyen szigetfélére utazik. Miért utazik oda? Mindegy, a miértet azt nem fogjuk megtudni, mert nem emlékszem rá. Sámsonnak hívják a férfi főszereplőnket. Ő viszont Samson. És ő jómódú családból származik, és ezen a kis nyári szigeten az egész nyarat úgy töltik el, mint szomszédok. És az van egyébként itt a könyv hátulján, hogy hamar rájönnek, hogy nem csak a pénz az egyetlen dolog, ami megkülönbözteti őket, viszont a kötelékük túl erős ahhoz, hogy ignorálják. Nagyon-nagyon nagy szerepet játszik a tenger az egész sztoriba, ami miatt egyébként kifejezetten tetszik, ugyanis nekem valami, nem tudom, ilyen sweet spotom a tenger. Tehát, hogy amiben tenger van, az nekem nagyon. És menet közben egyébként a férfi főszereplőnk nagyon titokzatos, és olyan, minthogyha rejtegetne dolgokat, és szépen, ahogy haladunk a történettel, úgy nyílik ki igazából ő is, és nyilván a kettejük kapcsolata is. És egyébként szerintem ez is sírós a végére. És a Hard Bones az jelent valamit, a sztori szempontjából is jelent valamit, úgyhogy sokszor megjelenik szó szerint kimondva a könyvben. Azt hiszem, hogy amikor elolvastam, akkor Barbie-nak úgy értékeltem, hogy ha nem Colin Hoover lenne, akkor azt mondanám, hogy ez egy teljesen jó könyv, és élveztem. Colin Hooverhez nekem nagyon gyenge, egy ilyen 10/7 körülbelül. Ja, múltkor, jó múltkor volt ez, amikor ezeket olvastam, beleolvastam a Verity-be. Csak az első pár oldalt akartam elolvasni, és beleolvastam, és a negyedik fejezetnél így csuktam be, hogy nem olvasom el az egészet újra. Aki nem olvasta még a Verity-t, az mit csinál itt, könyörgöm. Olvassátok el a Verity-t. Múltkor elindítottam egy tök random podcastet. Fogalmam nincs, hogy hogy kerültem oda. És egy csaj mondta, hogy minden Colin Hoovert olvasott már, a Verity-t még nem, és annyira mondta mindenki, hogy Verity, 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 hogy elkezdte olvasni.
És így megállt, és mondta, hogy ő fel van háborodva, és fogalma nincs, hogy emberek hogy tudnak ilyet olvasni, és hogy ő elolvasta, de hogy konkrétan kidobta a könyvet a végén, olyan rosszul volt tőle, és hogy őt annyira felzaklatta, hogy mondta, hogy nem tudott tőle napokig így napirendre térni. De én meséltem neked, hogy nekem hogy volt, mikor először olvastam. Igen. Igen. Kisa időszak, hajnali 3-kor, és ültem és néztem ki, hogy mi történt. Nekem az volt szerintem az első és egyetlen olyan könyv, amitől annyira féltem, hogy tudjátok, amikor egy jó horrorfilmet megnéztek, és azért a biztonság kedvéért benéztek a sarokba. Nincs egy jó horrorfilm. Jó, tök mindegy. Na, fostalicska meg! De hogy a Verity az egy olyan könyv volt, amitől utána féltem. És a Lájlát olvastad? Nem. Mert azt még nem adtad ide, mert annyira le vagyok maradva, hogy igen. Szóval, hogy ahhoz képest ez elképesztően gyenge, de egy nagyon aranyos sztori. Ja, és nagyon sok kis levél bejegyzés van benne, viszont nem túl hosszúak. A másik, amit akartam, hogy talán hosszúak egy picit a fejezetek, olyan szó-szó, és ezt se tudom akkor, hogy van-e magyarul, ha Barbie-nak nincs meg magyarul, akkor valószínű, hogy nem. Hol tartunk? Nézzünk bele ebbe? Ezt olvastam. Ezt se olvastad? Opposite of Always. A végzet ellen magyar. Tinikről szól a könyv. Három fő részre van osztva. Nagyon érdekes, teljesen más sztori, mint amit talán valaha olvastam. Időutazás az alaptörténet. Az első részben kifejezetten tetszett is. Viszont a végére, még másodjára is, a második bekezdés, vagy részben, nem tudom, hogy mondjam, hogy ne spoilerezzek, a harmadik részre nekem már unalmas lett. Nem olyan rövid, hogy egy ilyen 400, nem tudom, 30 oldal körülbelül. Hogyha rajta van a hátulján, akkor az nem spoiler, ugye? Oké. Okay. Jack a férfi főszereplőnk, fiú főszereplőnk, két a női főszereplőnk. Megismerkednek egy házi buliba, azonnal beleszeret a srác, tök jól alakul minden, bemutatja mindenkinek, de kiderül, vagyis ezt tudtuk már, az derül ki, hogy a csaj elképesztően beteg, és nagyon rövid időn belül meghal. Viszont ahogy meghal, Jacket ez visszaröpíti a találkozások pillanatába. Ez háromszor történik meg ebben a könyvben, vagyis értitek, kétszer, és ez alakítja ki nekünk a három részt, és mind a háromszor máshogy alakul a történet. Máshogy áll hozzá az egészhez ugye Jack, és próbálja megakadályozni két halálát. Nagyon érdekes, néha kicsit talán cringe-elős egyébként, hogy meddig megy el, de jó a sztori olyan szempontból, hogy új és váratlan, de nekem egy kicsit hosszú. Ezen kívül egyébként egy cuki kis szerelmes történet. Szellemes, megrendítő, időhurkos történet. Nagyon szép a borítója. Jól néz ki könyvespolcon. I wanna text you up. Fogalmam nincs erről. Ez neked valamiért tetszett? Én nem olvastam. Vagy lehet, hogy olvastam, nem maradt sokan. Várjál, mindjárt elolvasom a hátulját, akkor rájövök. Csak azt hittem, hogy írtam róla. Tudom! Úristen, ez nagyon jó volt! Úristen, én ezeket valamiért nagyon adom. A lakótársam és a legjobb barátnőm exe. Innentől? Hova jobbat? Amikor kitettem a lakótársat, keresek hirdetést, legkevésbé őre számítottam jelöltként. Ő az utolsó ember a világon, akivel önszántamból összeköltöznék. Nagyon jó. Elképesztően jó. Nagyon klisé, tehát egy ennél klisébb sztori nem nagyon lehetne, de valahogy mégis izgi. Caleb a faszi, Zoe a csaj. What? Akkor lehet, hogy olvastam. Mindegy, a lényeg az, hogy beköltözik a srác, és egy ideig egyébként egyáltalán nem is találkoznak, az időbeosztásuk miatt teljesen elkerülik egymást, de amikor találkoznak, akkor feszültség az
over the top, és aztán nyilván elkezdenek összefolyni a programjaik, és elkezdenek, hát na, you know. És egyébként, ha jól emlékszem, akkor nagyon-nagyon sokat, nyilván mondjuk, olyan okos vagyok, az a címe, hogy I wanna text you up, és ki akartam emelni, hogy ha jól emlékszem, akkor nagyon sokat SMS-eznek a könyvbe, tehát hogy így, igen, brutál SMS partik vannak, főleg azért, mert ahogy mondtam az elején, annyira elkerülik egymást, hogy csak úgy kommunikálnak. Kicsit klisé, de egyébként fújó, nagyon, igen. Kedvencem, még utoljára van. A következő, ezt akartam következőként. Ez volt az a könyv, amit Barbie így adott ide, hogy elképesztő, és imádja, és nem tudom én mi. Annyira nem tudtam ráhangolódni, hogy elmondani nem tudom. 3 hónapig olvastam ezt a könyvet. No. A második fejezet után szerintem volt 1 hónap szünet, 1,5 hónap szünet. Valamilyen nem tudtam igazán ráhangolódni. A lényeg annyi, hogy Medi és... Hogy hívják a faszit? Ryan? Nem? Lehet. Mintha Ryannek hívnak. Igen. Ryan és Medi az esküvőjüket tervezik, utolsó pillanatos készülődések vannak, ezt kell elhozni, azt kell elhozni, és ja, a könyv címe egyébként, amíg én a csillagokkal álmodtam, és a csajt elüti egy teherautó, és kómába esik. És onnan kezdődik igazán a történet, amikor a kómából felébred, és kiderül, hogy mennyi idő telt el, amíg ő kómában volt, és hogy mik történtek az idő alatt. Maga a történet egyébként, és tényleg minden nagyon jó, megint csak új, érdekes, de valahogy nem tudtam igazán ráhangolódni, és a vége. A végén nagyon sírtam, tehát, hogy nagyon jó könyv, én valamiért elbasztam, nem jól olvastam, nem tudom. A te hibád. Az én hibám, határozottan, nem miattad, miattam, de hogy nagyon-nagyon jó könyv. Úristen, mit lehet róla elmondani? Hát annyit elmondtad, mert ez a nagyon hamar kiderül, hogy azért Ryan elég idő telt el ahhoz, hogy túllépjen. Elég idő telt el ahhoz, hogy Ryan túllépjen, viszont az, hogy kivel és hogy lépett tovább, az menet közben derül ki. És először utálod a csajt, először gyűlöltem. Utálod a csajt, és az ő nézőpontjából, amikor meghallod igazából a történetet, és derülnek ki részletek, nagyon érdekes, nagyon-nagyon-nagyon érdekes, és a vége nagyon sírós. Meg egyébként is így maga belegondolni, hogy az esküvőd előtt pár nappal elbasz egy teherautó és kómába esel, nagyon jó sztori. Úgyhogy Danny Atkins, amíg én a csillagokkal álmodtam. A hazugság, ami utolér, apró hazugság, beláthatatlan következmények. Igen, emlékszem. A lényeg annyi, a főszereplőnk Lydia, akinek full idilli élete van. Család, gyerek, tök jó esküvőszervező üzlete van, az anyjával nem jó a kapcsolata. Tökéletes faszihoz megy hozzá. Tehát, hogy minden top, de van egy nagy titka, amiről senki nem tud. Újvárosba költözött, ahol senki nem ismeri, és olyan szinten titokba van tartva a titok, hogy még a férje sem tud róla. A gyerekei iskolájában az egyik nap felbukkan az a csávó, aki a titok idejéből ismeri Lydiát, és természetesen itt jön be ez a, nem is tudom, ilyen szorongató érzés, hogy vajon kiderül a titok, vagy nem derül ki. És maga egyébként a könyvben az a legérdekesebb, hogy milyen hatása van a főszereplőre az, hogy ennyi ideig rejteget egy titkot, és hogy hogy alakítja át az életét. A gyerekeit nagyon-nagyon-nagyon félti így az internettől a Lydia a saját titka miatt. Úgyhogy ez még talán egy ilyen kis beleférős spoiler.
Barbie. Oh, I see. Oh. Ez nagyon cuki. Az élet túl rövid ahhoz, hogy ne merj szeretni. A csaj influencer, a főszereplőnk, Vanessa, saját szabályai szerint éli az életét, mindig csak az adott nap számít, és abból kell kihozni a lehető legtöbbet. Ez nem spoiler, hogy egy végzetes genetikai betegsége van a csajnak, és a sztoria, hogy elkezd kialakulni, a féltestvére Vanessának ráhagyja a hat hónapos, ugye? Mindegy. Nem tudom, hogy sokat sír. Pici babáját, aki rengeteget sír. És a szomszédban egy nagyon szexi ügyvédbácsi lakik. Hát átmegy, hogy kussoljon már egy gyerek, azt nem véletlen. Tényleg. Ő csinálja valamit a gyereke, mert nem tud aludni. Tényleg. Adrian Copeland. Mit lehet mondani? Igazából nem lehet semmit mondani. Pont itt nyitottam ki, hát nem hiszem el, Gáb Barbara. Mi, aláhúztam valamit? Igen. Annyira szexi, hogyha megállna mellettem egy sikátorban egy fehér ablaktalan furgonnal, kezén gumikesztyűvel és egy széles ragasztó szalaggal hadonászva megkérné, kérek egy cukorkát, igent mondani. Ilyen szexi a szomszéd ügyvéd faszi, akinek egyébként az elején barátnője van. Úgyhogy, és innen a gyereksírástól kezd el alakulni a sztori, és nagyon jó, ez aranyos, és egyébként karácsonyi időszak is beleesik, úgyhogy kifejezetten kedves. Amikor ilyeneket találok egy-egy könyvben, akkor jövök rá, hogy soha nem fogok felnőni ahhoz, hogy írjak egy könyvet. Hogy lehet ilyet írni, hogy teheti azt az univerzum, hogy megmutatja, milyen tiszta és tökéletes lehet a szerelem, majd mégis megöl engem. Maga a legyűrt a szomorúság, a tiltott érzés, aminek soha nem engedtem át magam. Egyenesen a napban néztem, az pedig felrobbant, felém csapódott és elevenem felperzselt. Hogy lehet ilyet írni? Van egy könyv, amiről még nem beszéltünk, és az nincs is nálam, ugyanis visszaadtam Missnek. Mr. Alkapor. Hozzád megyek. Hozzád megyek, Jack Hawthorne. Igen. Szóval... Egy per egy és két nézőpont, amitől nagyon izgi lesz egyébként, ugyanis mindig, hogyha egy női és egy férfi nézőpontból is halljuk a történetet, teljesen máshogy néz ki, és mégis nagyon spot on. Nagyjából tudod, hogy mi fog történni, mert egy Rubin pöttyös könyv, úgyhogy így sejtésed megvan, de vannak benne váratlan dolgok, és brutál szexi. Hosszúak a fejezetek, de valamiért nem zavar. Nagyon hosszú maga a könyv is, de olvastatja magát, úgyhogy ilyen kis pörgetős. Azt írtam, hogy a könyv közepénél indul be igazán a sztori, és végig egyébként rejtélyes. A Jack, ő ügyvéd, ugye? Ügyvéd, és megtestesíti a tökéletes, nem is tudom, a figyelmességet, és... A tökéletes férfi. Oké. Okay. A tökéletes férfi, rendben. Ó, kezdjük ott a New Yorkban játszolni. Igen. És igen, ezt akartam mondani, hogy... A csaj egy kávézót szeretne csinálni, egy könyves kávézót, ami kicsit ilyen könyvesboltos is egyébként, de hogy ilyen nagyon vibe-i az egész, és fog segíteni neki a kávézóval igazából. És innen fog kialakulni a történet. Természetesen az ügyvéd úr az elején az nagyon hideg és távolságtartó, de ahogy haladunk a sztorival, felenged ő is, és egyébként az egész történet elkezd ilyen világi cukiba átmenni. Olvasd, olvasd! Aláhúzott rész. De igazából csak azért pontos beszéltünk erről. Ez a férfi elképesztő, mármint minden értelemben, ha csak nem volt mikropénisz, ami szavartam volna. Nem értettem, miért nem jó volt ízre, hogy megdöntsön minden csajt. Akármi is mondanod, drágában, én megdöntöttem volna, biztos.
Valentin nap és egyéb őrültségek, alcím más a pasi, más a huncut bugyi, de az ő összetört szíve egy és ugyanaz. Magánnyomozó a csaj, profi hokis a faszi, és a csaj ott hagyja a magánnyomozói állását, és elköltözik egy kisvárosba, ahol megismerkedik ezzel a faszival, akinek egyébként ilyen szabadidőboltja van, és ki nem állhatják egymást. A csaj igazából senkit ki nem állhat, a nagyapjához költözik oda a kisvárosba, azért, hogy gyógyuljon, és önismereti utazást tegyen, de megismerkedik ezzel a faszival, és egy ilyen kisvárosi szerelem sztori. Mostanában azok a kedvenceim, kettőjét is olvastam, és annyira jók. És nagyon aranyos, ilyen gyorsan átpörgeted, de nagyon, nagyon aranyos, viszont ez egy indi könyv, azt se tudom, hogy honnan van, nem tudom, hogy be lehet-e még szerezni, de nagyon cuki ez egyébként, nagyon ajánlom, és egyébként nagyon szexi részek vannak benne, egészen részletes leírással. Úgyhogy igen. Utolsó kör. Őszintén megmondom, hogyha nem kértétek volna, hogy egy hatalmas könyves videó legyen, akkor ezt lehet, hogy teljesen külön venném, ugyanis az utolsó szett, amiről beszélni fogunk, az Akotás sorozat. Igen? Hogy tovább? De... Erről nem lehet spoilerek nélkül is röviden beszélni. Hú, ez így nagyon hosszú. Az Akotáról külön videót fogunk csinálni, ahol Barbie beül mellém, és nagyon részletesen, spoilerekkel, mindennel együtt át fogjuk beszélni. Ezeket a könyveket olvastam az elmúlt egy évben, mondjuk azt körülbelül. Hogyha bármi kérdésetek van, akkor azt a komment részletbe írjátok le nekem. Ha valaki olvasott valamit, akkor nagyon kíváncsi vagyok, hogy mivel egészítenétek ki az én leírásaimat, és hogyha nem olvastátok őket, akkor hajrá, ajánlásokat is várok egyébként. És visszatért a könyvklub, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!